Húsvét hétfő, a Gércei templom elől indulunk. Indulj el egy úton, én is egy másikon. A templom elég romos állapotban van. Most éppen adományokat gyűjtenek, hogy rendbe tegyék. Pecsítelőhelyünk a Kismackó italbolt. Kossuth utcán indulunk. Hol egymást találjuk, egymásnak se szóljunk. Aki minket meglát, mit fog az mondani? A temető sportpálya feliratnál kanyarodunk le a Kossuth útról. Egy kis emelkedőn kezdődik az út, mögöttem pedig a Sághegy jól látható. Azt fogja gondolni, idegenek vagyunk. Az evangélikus és a katolikus temetőnél letérünk a mi útról, és földúton haladunk tovább egyenesen. Mai tervünk Hosszúperesztegig eljutni. Az utóbbi időszakban jelentős mennyiségű csapadék esett, úgyhogy a soron nem vagyunk meglepődve. Remélem ennek ellenére az út járható. Lassan keresztezzük a főutat, a 84-es számút. Átkeltünk a főúton, és aszfaltos úton folytatjuk tovább az utat. Az bajom van véled, sír a szívem érted. Beléptünk a Farkaserdőbe. A Farkaserdő Vas megye egyik legnagyobb összefüggő erdősége. 7200 hektár körülbelül. 14 település határolja. Káltól keletre első részét Avasnak hívják, amely nem írtható rész jelent. A Rózsáskerti erdészháznál vagyunk. Sír a szívem érted, majd meghalok érted. Itt kezdődik a gombai ismereti tanösvény, amit most kihagyunk. Amit mi nem hagyunk ki. Itt ezen az egyenes úton megyünk. Ma Gércéről indultunk, most körülbelül itt vagyunk, és így megyünk be Káldig, és onnan pedig majd Hosszúpereszteg a mai célunk. Az bajom van véled, sír a szívem érted, sír a szívem érted, majd meghalok érted. Scherk Lőrinc és felesége sírjánál vagyunk. Ő Bajorországból települt át, és ő volt itt az erdő gondozója, az erdőmérnök, és ő tölgyeseket ültetett. Saját kérésre ide temetkezett feleségével, Bajor létére. Bajor tölgyek tövén, Spesszádban volt hazám, majdnem most a lórban ringatott jó anyám, de több mint fél század, magyar lett újhonom, s magam ültette tölgyborul a síromon. Scherk Lőrinc erdőmesterről itt is
lehet olvasni, nem is keveset. A gomba tanösvénynek a következő táblája. Már ez a tanösvény egy aszfaltozott úton van, úgyhogy ez igazából aszfaltozott út, nem pedig tanösvény. Az erdő telepítése előtt is valószínűleg már itt álltak azok a kocsánytalan törgyek, amiknek most itt a csonkjai láthatóak. Banyafának hívják őket. Ezek tanúfák, ezek itt maradtak. Régen a pásztoroknak adhatott ez árnyékot, azt azóta ide erdő települt. Ezek a banyafák kb. 300 éves korukban dőltek ki, 1995-ben egy vihar során. Látni többet is, de igazából ez a legnagyobb. Magasságú 23 méter lehetett körülbelül. Egy kopjafa, Bőröndi Lajos emlékére, aki egy erdőmérnök volt, és sokat tett itt a tölgyerdő gazdálkodás érdekében. 1951-ben halt meg. A pihenőhely amúgy nagyon szépen karbantartott, tűzrakóhely is van, kis esőbeálló. Elég jelentős autóforgalom van itt. Az út még mindig roppant egyenes. Az őserdőnél vagyunk. 120 éve nem történt benne fakitermelés. Az őserdőt itt úgy kell értelmezni, hogy nincsen fakitermelés, és hagyják, hogy az öreg fák kidőljenek, és ott hagyják, hogy vannak a természetre bízva őket. Az őserdőnél megfigyelhető, hogy többszintű az erdő. Nem csak egykorú fák vannak, hanem mindenféle korúak. Lassan a Hidegkúti vadászházhoz érkezünk, ami egy pecsételőhely is lesz. A mai túranapon meglehetősen sok pecsétet tudunk gyűjteni. Viszonylag sűrűn követik egymást a pecsételőhelyek. Szerintem ebédelni is fogunk. Nagyon takaros kis vadászház ez. Fejparipám részpatkója, de fényes. Gércéről indultunk, Rózsakerti erdészház, Hidegkúti vadászház, most vagyunk itt. Megyünk Káldba, és megkezdjük a következő szakaszt. Az első fordított pecsét. És most itt vagyunk, Hidegkúti vadászház, ugye? Madarasi csárdás lánya, de kényes. Kényes szívője, kapcája, de sok pénzemet kóstálja. Hiába fejparipám hányja fejét. Arra a lőtér, ez pedig egy egészen új kápolna. Az egyik ablakon Szent Imre van, a másikra pedig az van írva, hogy hajnali szép csillag. Vártalak, rózsám az estre. Megebédeltünk és egy újabb egyenes útra tértünk rá. Itt letérünk a kilátó felé.
Itt a kék jobbra letér, de mi a kilátó kedvéért tovább megyünk egyenesen. Ez egy nagyon kicsi kis kitérő. Telepített fenyvest is néha látni. Itt ez nemes Molnár László emlékhelye ez. Őt itt lőtték le a II. Világháborúban, amerikai gépek. Valószínűleg törbe csarták, és azért volt rossz helyen, és könnyen le tudták lőni. A gépet is sikerült egyenesbe hoznia, akkor megint rálőttek, utána kiugrott az ejtőernyővel, és úgy az ejtőernyőn függve lőtték agyon a következő amerikai. Igyekszünk tovább a Sárglőrinc kilátó felé. Ugyan rózsám, hová lettél? Már 2 este el nem jöttél én hozzám. Sárglőrinctől nevezték el ezt a kilátót, akinek a sírjánál voltunk már. Ő volt itt egy erdőmester, és ő honosította meg végül is a bajor bükk erdő gazdálkodásnak a módszerét. A kilátó tengerszint felett 202 méterre van, és 11,5 méter magas. A kék az itt megy, és mi tovább jöttünk a kilátó felé. Ugyan rózsám, hová lettél? Már 2 este el nem jöttél én hozzám. Sákhegy kiválóan látható. Háttérben a Kőrizshegy, Bakony legmagasabb pontja. Arra pedig a Somlót láthatjuk. Harmadik Lajos, Bajorország utolsó uralkodója. Házasság nyomán jutott a sárvári uradalomhoz, és sokat tett ennek fejlesztése érdekében, sokat költött rá. Ezért róla kapta a nevét itt a bükkös. Az utolsó Lajos bükk 2005-ben tört ketté egy szélviharban, tehát ezek a bükkök már nem élnek. Egy hatalmas tarvágáson vezet tovább az útunk. A bükköket egyelőre nem találjuk. Elhagyjuk a farkaserdőt. Beérkeztünk Káldra. Férfiaknak kell valami. Igen. Mindentől szaladok, vagyok. Minden el van rakva. Viszlát, köszönjük! Nem csak a kocsmában, hanem az általános iskolában is van pecsét, és mind a kettő jó állapotban van. A kocsmában természetesen jó állapotban, de itt a kerítésen, ami van, az is jó. Újszerű állapotban. Újszerű női tulajdonos? Női tulajdonostól.
Madarasi csárdás lánya, de kényes. Kényes cipője, kapcája, de sok pénzemet kóstálja. Hiába Pejparipám hányja fejét kényesen. Húsvét alkalmából rengeteg nyulat láttunk. Egy újabb nyílegyenes útszakasz. Vártalak, rózsám, az estve szívem. Estére már látni a falut, ahova megyünk. Ugyan rózsám, hová lettél? Beértünk Hosszú Peresztegre. Már két este el nem jöttél. Nepomuk szobor. Ő a hajósok, utazók védőszentje. Prágába halt mártírhalált. Bedobták a Moldvába. A pecsétet is megtaláltuk.